2 éve alapítottam a Napkelet Egészségközpontot. Itt az emberek számára számos természetes gyógymódot kínálunk, amely harmonizálja a testet, lelket, szellemet. A módszer, ami legfőképpen visszaállítja a test öngyógyító képességét, az az Atlas Profilax metódus, ami az egyes nyakicsigolya korrekciója. Minden az Atlaszon nyugszik. Az Atlasz nem csak a fejet tartja. Az Atlasz, ha nincs a helyén, számtalan fájdalommal járó tünet és betegség előidézője lehet. Nem orvosi jellegű, megelőzés segítő, bizonyítottan hatékony eljárás, melyet egyetlen egyszer kell elvégeznünk az életünk során. Csoportos és egyéni Hellinger terápiával foglalkozom. Újdonság a rendszertáblán történő Hellinger családállítás, amit már 5 éves kortól alkalmazok gyermekeknél. Iskolára felkészítő, tanulást segítő agytorna csoportomba és belső utazásra is szeretettel várok minden érdeklődőt. Tehát a kinezológ az érzelmi stresszoldásról szól. Célja a múltbéli stresszeinek úgymond a felderítése izomteszteléssel. És miután feltártuk őket, lehetőség nyílik arra, hogy különböző korrekciós technikák segítségével érzelmileg megtalanítsuk őket. Nem az esemény frusztrál, mi történt, hanem a mellé fűződő érzelmi háttér. Ezeknek az érzelmi háttereknek a semlegesítésével egy teljesen új választási lehetőség lesz biztosítva számunkra a jelenben, hogy ki tudjunk teljesedni. A Napkelet Egészségközpontban Schüssler agydiagnosztikával foglalkozom. Ezen kívül fölakupunktúrás, addiktológusként is keresettek, ha segítségre van szükségetek. Alkalmazok még levavilág eszenciákat is, és homeopátiás készítményeket a szervezet öngyógyító törekvéseinek segítésére. Hosszú évek tapasztalata alapján azt tudom mondani, hogy az emberek általában akkor jönnek pszichológushoz, amikor nagyon nagy a baj, és akkor is nagyon kevesen. Ezzel csak annyi probléma van, hogy a gyógyulás vagy a megoldása az adott dolognak ilyenkor nehéz és nagyon hosszadalmas. Sokkal jobb lenne a páciensnek is, és nekem is, ha akkor jönnének, amikor érzik, hogy a gondok meghaladják őket, hogy egyedül már nem képesek megoldani őket, mert ilyenkor lehet, hogy 1-2 alkalommal, 1-2 beszélgetéssel, konzultációval, tanácsadással helyre tudnánk hozni sok mindent, és nem kellene egy fél éves, éves, 10 alkalmas, 5 alkalmas, melyik pszichoterápiás folyamatban részt. Dr. Hocsolaki Zsuzsa vagyok. Az egész emberrel szeretnék foglalkozni, nem kizárólag a betegségekkel, ez egy óriási nagy különbség. És ezt én a homeopátiával, a biológiai fogászattal és a biorezonancia módszereivel igyekszem megoldani. Kiemelném ezek közül a biorezonanciát, hiszen egy olyan rendszer, amivel nem csak az emberek egészségi állapotát tudjuk felmérni részleteiben, hanem egy nagyon komoly változást tudunk létrehozni a szervezetében, mindenféle mellékhatás nélkül. Tehát igazából a betegeknek, az embereknek a öngyógyító képességét erősíti fel, és egy valódi teljes gyógyulást tud hozni, természetesen nem rövid idő alatt, hiszen ha valaki 20 éve beteg, akkor nem várható, hogy 1 hét alatt meggyógyul. A horoszkóp nem más, mint lelkünk térképe, megmutatja választott utunkat, hogyan tudjuk azt járni. Mikor megszületünk, az adott égi csillagállások szimbolizálják képességeinket és feladatainkat. A beszélgetés alatt feltárjuk a mozgatórugókat és megkeressük a problémák okait, és erre kivezetést is mutatok, senkit nem hagyok bent az erdőben, és különböző feladatokat adok, amiknek a sikere tulajdonképpen azon múlik, hogy utána ki mennyire fogja ezeket szorgalmasan gyakorolni. Zöld bambusz vegetáriánus étterem és reformbolt. Ételeink hús, tojás, tejtermék és tartósítószermentesek.
Tányéron az egészség. Kiknek főzünk? Vegán étkezésen élő embereknek, cukorbetegeknek, glutén- és lisztérzékenyeknek, tej-tojásallergiásoknak, kandida és egyéb diétán lévőknek, fogyókúrázóknak.